Nem érzed magad magányosnak? Micsoda? Van neked lelkitársad? Micsodám? Most ezen mit értesz? Aki kihívást jelent számodra. Ott van Chucky. Chucky olyan, mint egy családtag, bármit megtesz érted. Olyan van-e, aki felnyitja a szemed, megérinti a lelked? Hát, igen, van ilyen. Kicsoda? Van egy csomó. Név szerint. Shakespeare, Nietzsche, Frost, O'Connor, Kant, Pope, Locke. Gratulálok, mind halott. Számomra nem. Nem tudsz dialógust folytatni velük. Nincs kölcsönhatás, Will. Hát, ha jól betépsz, akár meg is jelenne. Látod, erről van szó. Sose lesz lelkitársad, ha te magad félsz megtenni az első lépést. És azért félsz, mert csupa negatívumot látsz a jövőben. Átveszed a prof szerepét? Ne térj ki a kérdés elől, Nem jó? tetszett az az állás. Nem erről van szó, tőlem dolgozhatsz a kormánynak. Azt választasz, amit akarsz, nem korlátoz semmi. Mit tudnál szenvedéllyel csinálni? Mit vársz az élettől? Van, aki egész életében téglát hord, hogy a gyereke hozzád hasonló helyzetbe kerüljön. Én nem kértem ezt senki. Te tehetségesnek születtél, ezért nem bújhatsz ki a felelősség alól. Miért bújnék ki? És az baj, ha valaki kőműves? Dehogy. De nem ám, otthont építek valakinek. Apám is kőműves volt. Ne? Halálra dolgozta magát, hogy tanulhassak. Tisztességes foglalkozás. Vagy megjavítok egy autót, hogy valaki másnap azzal mehessen dolgozni. Ez tisztességes munka. Ez mind tisztességes munka, mint ahogy az a napi 40 perc vonatozás is azért, hogy a hallgatók tiszta terembe érkezzenek reggel. Ez is értékes, igazi munka. Úgy van. Becsületes munka. Sőt, én abban is biztos vagyok, hogy ezért vállaltad el. De fölmerül itt egy kérdés. Takarító bárhol lehetnél. De te a világ egyik legmenőbb intézményében takarítasz. És titokban olyan egyenleteket oldasz meg, amire rajtad kívül csak egy-két ember képes, majd mindezt letagadod. Ebben hol a tisztesség, Will? Szóval mihez akarsz kezdeni? Talán elmennék pásztornak. No csak. Elköltöznék Nasuába, vennék egy darab földet, meg birkákat. Talán tényleg azt kéne tenned. Micsoda? Ide hallgass, ha maszturbálni akarsz, ne az én irodámba. Most gyere. kidobsz? Igen, Hé, várjunk csak, még nem járt le az idő. De lejárt. Nem megyek sehová. Nem adsz őszinte válaszokat, vége a türelmemnek. Azt hittem, barátok vagyunk. A játszadozásnak vége. De miért rúgsz kison? Ezt nem értem. Te prédikálsz nekem az életről. Te, kiégett faszfej. Mi hajt még téged? Ha veled dolgozhatnék. És a lelkitárs? Hát a te lelkitársad hol van? Meghalt. Úgy van, meghalt. Erre te beváltod a zsetonjaidat és klasszikusan távozol? De nyílt lapokkal játszol. Igen, de hatalmasat buktál. És vannak, akik ekkora bukás után is bedobják újra a kezdőtétet. Nézz a szemembe. Mihez akarsz kezdeni? Te és a baromságaid. Mindenre baromság a válaszod. Fölteszek egy egyszerű kérdést, és nem adsz rá őszinte választ. Mert nem tudod a választ. Akkor viszlát. Rohadt életbe. Bazd meg. Te leszel pásztor.